Mi kell ahhoz, hogy valaki a saját dédapjának a hős tettének is hátat fordítson? Megtagadja, arcul csapja. Elmesélek nektek egy nagyon tanulságos történetet. És 57 májusában ezért a tevékenységéért 10 év börtönre ítélték. Ez a felvétel 2023. október 26-án készült, vagyis 3 évvel ezelőtt Tatán. A megemlékezők a tatai sortűz áldozatai előtt rótták le a tiszteletüket. Beszédet mondott Velkei György, aki ma már a Tisza képviselője, államtitkára. Mert Velkei dédapja az 1956-os forradalom tatai vezetője volt. Hős tettét még emléktábla is eszébe juttatja az embereknek. Ezelőtt az emléktábla előtt mondott beszédet a dédunokája, Velkei György. Mészáros Gábor emlékét dédunokája, Velkei György László idézte meg. Aki 56-ban előbb a kórházi munkástanács, majd a Komárom megyei nemzeti tanács, illetve a Dunántúli nemzeti tanács vezető tagja volt. A tatai sortűz áldozatai Velkei dédapjának a bajtársai, harcostársai voltak. Az életüket adták a magyar szabadságért. A tatai fiatal embereket Korbély János százados végeztette ki, akit ezért jóval később 2001-ben a magyar bíróság börtönre ítélt. Majd 2008-ban jött a Strasbourgi Bíróság és Baka András. Baka András sárba tiporta Velkei György dédapjának és minden tatai forradalmárnak a kiállását a magyar szabadságért. És ugyanez a Velkei György, aki 3 éve még elcsukló hangon beszélt a dédapja emléktáblája előtt, most állva tapsolt a parlamentben Baka Andrásnak. Ehhez tényleg gyomor kell. De mondok jobbat, mert nem csak állva tapsolt, hanem külön videóban örömködött, hogy mennyire szuper ember az a Baka, aki a dédapja bajtársainak a gyilkosát felmentette. Aki megtestesíti a nemzetegységét, aki függetlenül őrködik az állam demokratikus rendje felett. Sokat gondolkodtam azon, hogy mi állhat egy ilyen szintű családi árulás mögött. De arra jutottam, hogy az elvtelen, kabzsi, pénzéhes hatalomvágy lehet az egyetlen mozgatórugó. Ha egy egyenes gerinccel megáldott ember találkozik egy ilyen helyzettel, akkor azt mondja a képviselő társainak, hogy figyú, nekem ez nem fér bele, nekem ez családi ügy. Úgy tűnik, hogy a Tiszában a család az pontosan ennyit ér. Szerintem ez a történet tökéletesen leírja, hogy milyen emberek ülnek a Tisza frakciójában. Kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is, úgyhogy írjátok meg kommentben, és arra kérlek titeket, hogy ezt a videót pedig osszátok meg. Köszönöm szépen. Amúgy mit hitt a Velkei, hogy ez nem fog kiderülni?